fogadta, akik gazemberségben felnevelte közhíré tétette, hogy házasodni akar, és jelentette ki, hogy ő minden lyukat be tud dugni. Meghallotta ezt eladó lejány, aki eredeti nevét idés popsit vakargató sárától kapta. Ő pedig azt mondotta, akárkinek akármilyen kemény szege van, ő azt megtalálja, és megrágyítja. Most pedig Gyurka nyilatkozzál előttem. Akarod-e Líbiát magad alá gyűrni, és vele mezitlábhálni? Ha akarod, mondd, hogy akarom. Nem állok ellene. Akkor mondd utána. Líbia? Líbia. Én hálótársul veszlek. Hálótársul veszlek. Tíger. Így van. Most pedig te jössz egy ilyenséges eszmeralda bújának. Akarod-e rögben neki Gyurkát magad alá gyűrni, és vele mezitlábhálni? Vakarom. Gyurka? Vakarom. Meg is kapsz. Gyurka? Mondtam ennek az uramnak, hogy kértem tőle egy karácsonyi ajándékot kértem tőle a szép uramtól. Hát azt kértem tőle karácsonyra, hogy kapjak tőle egy szép konyhabutort. Hát sikerült az álmom, meg is kaptam. Hát itt van a konyhabutrom. Szép. Mondd utána. Gyurka. Mi? Gyurka. Gyuli. Én. Nem meleg? Nem, az a másik. Én. Hálótárs. Hálótársul. Megyek. Hozzá. Érdekeljetek meg, kedves gyermekeim. Térdepeljetek le! Fogjátok meg egymás jobb kezét! Ne reszkes, mi van vele? Térdepelj le! Várjál, azt mondta nekem az uram kiskoromban, hogy olyan csúnya vagyok, hogy a pap vízpisztolja a keresztjel. Ez a beteg, nem? Mi már beteg? Meg még egyet is mondott, hogy már így letérdepeltem itt mindenki előtt. Azt mondta nekem, olyan paraszt vagyok, hogy kiskoromban még a betegkrumplit is szedve szedtem összefele. Ez nem túlság, ez így van. Laci, baland vagy. Azt mondtad nekem, hogy én egy fél. Azt mondtad nekem, hogy én egy féltelek. Te engem féltesz? Én nem egy féltelek vagyok, én egy évtelek. Kezdjük az esketést, kedves vendégek. Én azt sem tudom, hogy kihez megyek hozzá. Bocsánat, nem erőlünk, jó? Várjál, fiam, addig. Viszél egy papot. Na, kedves fiam! Azt mondta régen nekem anyukám, hogy minden a szart a számba veszek. Fúj, köpj azonnal. Na, kedves fiam! Még egy másodperc. Ha elveszel, azt fogom neked mondani, egyeben, begyeben, ma legelhetsz a begyemen. Kezdjük az esküt, kedves fiam, nézd rám! Kedves fiam, nézd rám! Gyuri! Én. Lökd be neki, Gyurka! Mi?
Lögd be neki. Lögd be neki. Jurka. Jurka. Esküszöm. Esküszöm. Gatyám. Gatyám. Madzagjára. Mi? Madzagjára. Egy másodpercet akarok csak mondani. Az én uram úgy el van hajolva, mint a rotha. Mi? Hogy? Mondja, amit szíved szerint mondanám, mondd ki! Még azt is mondta nekem, Gyuli, amikor még ezelőtt 5 év, amikor még nem annyira raktam szíjjel neki a lábam, azt mondta, egy fogam van, azt is tombolán nyertem. Na szóval, kedves hívaim, ne legyen szentségtörés, de folytassuk az esküt. Hogy? Ez a vénkurvas. Csonyán nem beszélünk, hogy? Hogy? Felettem. Mellette. Édeplő. Térgeplő. Pupos hátú. Még egyet kérlek. Mindjárt a végén, jó? Az én uram olyan szép, mint az új traktor. Számít vetik aratik. Nem. Folytatjuk. Pupos hátú. Mi? Pupos hátú. Pupos hátú. Csápás mi? Lábú. Mi? Csámpás. Mi? Csámpás lábú. Egy másodperc. Csápás lábú? Igen, feldeszájú. Szájú. Repet sarkú. Repet sarkú. Kaucos hajú. Leány szeretem. Kautos azt mondtad, hogy a klasszimitos Leány. Leány szeretem. Így van. Ezek után. Mi? Te vagy ott, Ezek után. Mosok. Mosok. Tőzsök. Nem tőzsök. Takarítok. Az sem. Akkor mondd azt, hogy véletűrök. Mi? Süket vagy fiam? Véle? Mondom, a papon. Te hallgassál, jó? nem érti. Tehát véletűrök. Mi? Atya úristen. Véle? Féle. Tűrök. Török. Véle? Tűrkölök. Türkölő. Véle? Egerészem. Véle. Egerészek. És máma kierészek. És máma ki herélek. Majdnem. Érte még a kocsmába is bemászok. Érte még a kocsmámba is bemászok. A kaucos hajú asszony úgy segélyen. A kaucos hajó engem úgy segít. Úgy legyen. Ó, te fél. Még egyszer merem. Úgy legyen. A film az otthon van, de Nem érti, lehet több. Jó, folytatjuk a lányjal, jó? Én egy másodperc. Azt mondta az előbb neked a papúr, hogy nekem X a lábom. X, hát feleségül nem megyek hozzád a fix. Kezded. Én Ki mondod? A finanszírozó mindenki. csak az esküt folytassuk, jó? Jó. Én. Én? Na, csecset. Mind a tetem? Csecset. Tetem? Billeghetünk. Billeghetem. Líbia. Líbia. Esküszöm. Esküszöm erre. Hogy Hogy? ez a Moszkvot. érdeklő Keblenbe térdeplő.
lábú fiút szeretem. Kaptasz lábú fiút. Ezek után mosok. Ezek után. Fosok ki. Valamikor nem mindig, de na. Valami beszikerül, és akkor Főzök. fejező ki. Takarítok. Disznótalat. Igazítok. 3 disznónak kanézom, de úgy foszik, mint a murány. Mondd a drága uradnak, kívánok. Ez már uniós műtrág. Mondd a drága uradnak, kívánok. Kívánlak! Mi? Mi? Romeo Giulia. Mint Rómeót meg Júlia. Mint gészpóját a múmia. Mint amikor be van gipszelve a múmia. Eszkimó. Szereted a Eszkimót? A sivatagot. Ott a fantastívan az Eszkimó, majd elmegyünk ott. Mint Én? a násznagyurunk az anyajukot. Mint a násznagyurunk az anyajukot. Mint a nász anyunknak a lyukát. Kérdezlek egy téged, egy gyönyörűséges lányzó. Kimosod a férjenek Ingrid gatyáját, még akkor is, ha néha csók is lesz. Még akkor is ki fogom mosni az én uramnak a gatyáját, amikor monalkaudós lesz. És be is fogom vásárolni a bárvát, és le is húzzák ingyen. Na akkor, a nagyszemű Jupiter úgy segélyen, A nagyszegű Marsis új szegélyen. ahogy legyen. Elmegyünk az operetpiacrenket. Megbeszéltük. Fogjátok meg 2 kézzel egymást. Nézzetek rám, és csendben fogadjátok az áldást. Állj mi a szembe az élettel, csapszájba férjedet a szaros tenyereddel. Hogy a Szent Szaturnus áldjon meg tégedet, ezen lapos te ülepje seggedet. Azt kívánom, mától kezdve a reggelitek legyen minden nap, az ukrán válság ellenére. Édes, meleg tej, mint anyátok, egy bitából kifejez. Most pedig a kedvességek segítségét kérném, csókot, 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 kedves vendégek, most pedig kezdődik a bolond mennyasszony és bolond bőrögénytánc. Meg lehet táncoltatni őket, külön táncol Gyurka és Líbia. Egy jó kis zenét kérünk és kezdődjön a tánc.